Sziasztok! Én Mai vagyok, és ma megmutatom nektek, hogy a testvérem 18. szülinapjára mit fog kapni tőlem. Egy ilyen boros szatyorba tettem neki az ajándékait. Szóval az első, már be van csomagolva, ebben van egy oreós Milka csokoládé és egy Balaton-szelet. A következő az egy levél, amit írtam neki, és az utolsó az egy fülbevaló. Amit már az X-idején videóban látottatok. Gyorsan visszaülök a nagyra. És ennyi lett volna ez a videó, ha tetszettek, hogy nyomjatok rá egy lájkot, illetve